véletlen, hogy az érzékenység meghatározásával nyitottam a videót, ugyanis főszereplőnket a gyártója úgy reklámozza, mint az éjjeli fotózás egy új dimenzióját. A fésztőkében történő fényképezés legnagyobb mankója pedig nem más, mint az érzékenység. Egy évtizede a Pentax zászlós hajója még a K10D volt, és nemigen beszélhettünk magas érzékenységről, aminek nem csak az ISO 1600-as korlát, de az elfogadható képminőség megtartása is határt szabott. A Pentax vázak azonban folyamatos fejlődést mutattak ezen a téren, amivel szépen lassan utolérték, majd lehagyták a konkurenciát. Eközben a dinamika is erőteljesen javult, így a digitális pusolás következtében fellépő zajt is egyre inkább kordában lehetett tartani. A Pentax Kp arra vállalkozik, hogy újraírja mindazt, amit eddig az érzékenységről pentaxosként tudni véltünk. Egy új fejlesztésű 24 millió képpontos érzékelő, egy képgyorsító motorral megtámogatva a papíron elképesztő ISO 819200-as értéket ígéri. Pentax Kp retrós kialakítása is nagyon érdekes, főleg ha a visszafogott fekete helyett az ezüst színűt választjuk. Az old school Pentax vázak minden apró eleme képviselteti magát valamilyen módon. A gyártó ezt még annyival toldotta meg, hogy a markolat lecserélhetővé vált, így egy kisméretű objektív és a legkisebb markolat kombinálásával kifejezetten milces élményt eredményez. Egy limited objektívvel pedig még egy laikus számára is 1000 másik fényképezőgép közül is kitűnik. A vázanyaga egyébként magnézium ötvözet és a márka hagyományai szerint 67 ponton tömített időjárás álló szigetelést kapott. Markolatból egyelőre 3 közül választhatunk, méret alapján S, M és L létezik. Az S kizárólag kis obikkal használható, míg az L a tükrös nagy testvéreket hasonló fogást eredményez. A lecserélés kb. 10 másodpercet igényel, semmilyen bűvésztrükk nem kell hozzá, csak egy imbuszkulcs. Nagy meglepetés talán nem jelent, hogy a legbiztosabb fogást az L adja, arról nem is beszélve, hogy elsőre elég furcsa, de nagyon jól eltalált első tárcsa ilyenkor vagányul a markolat mögé simul. Nem tartom elképzelhetetlennek, hogy a kínai gyártók ezt a repertoárt még bővítik a jövőben. Viszont a méret és a dizájn nyomot hagyott a használhatóságon, elvéve azokat a funkciókat, amik megkülönböztetnék a vázat a belépő szintől. Hiába keresnénk például felső kijelzőt, vakuszinkron csatlakozót, második kártyafoglalatot, vezetékes vagy infratávirányító csatlakozót, ezeket ugyanis mind-mind feláldozták a kompakt méret oltárán. Egyértelmű, hogy a KP nem munkára lett kitalálva, a célcsoport tagjai sokkal inkább azok a hobbi vagy utazófotósok, akik a márka csúcsgépeinél is jobb képminőséget keresnek a pillekönnyűen, túl komplikálás és zavarba ejtő mennyiségű gomb nélkül. A típusjelzésben a P betű a pleasure, passion és potential, vagyis az öröm, szenvedély és lehetőség szavakra utal, és a tervezésnél is e fogalmak köré építették a vázat, és ez valóban visszaköszön fényképezés közben is. A 3 incses, 921 000 képpontos LCD fej feletti és csípőből történő fotózáshoz buktatható ki, kicsit megnyugtatóbb szerkezeti megoldással, mint a K1-nél, ellenben nem tekerhető úgy ki, mint a K70-nél vagy a KS2-nél, tehát selfizés kizárva. A kijelzőt nem csak árnyalatában, de telítettségében is konfigurálhatjuk, kültérre pedig 4 lépésben választható a fényesség. A felső kezelősor egyértelműen a K1-et idézi a plusztárcsákkal, egy módválasztó és egy módállító személyében. Kapunk 5 testre szabható módot, illetve 3 elég tág keretek között programozható FX gombot is. Nem sorolnám fel a Pentax Kp minden belbecsét, hiszen a specifikációs lista elég egyértelmű, és az érzékelőn kívül a motorháztető alatt nincs nagyon olyan elem, amivel eddig ne találkoztunk volna itt-ott. Egyedül az 1/24000-es leggyorsabb zársebességet emelném ki elektronikus zár használatakor. Azt viszont tudnunk kell, hogy néhány helyzetben a váz átvált mechanikus zárra, amely legfeljebb 1/6000 másodpercet engedélyez. Azonban még ezek sem mentik meg a sorozatfelvételt, aminél a sebesség nem is lenne gond, inkább puffer, ami RAW felvételnél hihetetlenül gyorsan eléri határait. A mechanikus zár inkább gyors reagálást ad a kezünkbe, mint sem villámgyors sorozatot. Szoftveresen nagyjából ugyanazt kapjuk, mint az utóbbi vázaknál, például a K1 legutóbbi frissítésével érkező, az éjszakai fotózáshoz használatos vörös mód is bekerült. Új elem viszont a felvételi módoknál a csillagív, amely az intervallum fotózás szekcióból választható és csillagutas képeket készíthetünk vele, illetve B módban lehetőségünk van 10 másodperc és 20 perc között megadni a felvétel hosszát. Új opció a mélységélesség sorozat, amely -3 vagy +3 teljes rekesszel szűkíti a blendét. Ebben például a makrózáshoz kiválóan készíthetünk több, különböző háttérelmosással bíró felvételt. Az autofókusz sebessége nagyon jó, köszönhetően a 27 pontos rendszernek, amiből 25 pont keresztszenzoros, és az AF segédlámpának. Gyorsan reagál, pontos, és a segédfény a legsötétebb helyeken is magabiztos élességállítást enged.
Egy fényképezőgép legfontosabb eleme mégis a képminőség, és ez az a pont, aminél a KP feletteti minden esetleges hiányosságát. Az új érzékelő nem csak zajteljesítményben bajnok, de a hajmeresztő dinamikára is képes. A már hagyományos alapérzékenységen történő 5 fényértékes felhúzást olyan lazán megcsinálta, mintha a világ legtermészetesebb dolga lenne, hogy a Lexpos képeket gyártunk, ugyanakkor alig látni valami kis zajt a művelet végén. Még a napsütötte hó, árnyékban lévő erdő, derült ég trió sem tudta megizzasztani, a gépből teljesen helyesen exponálva esett ki. Annak ellenére, hogy mindenkinek inkább a RAW feldolgozást szoktam javasolni, a KP-ből kieső JPEG-ek tökéletesen használhatóak. Nincsenek répityára tömörítve és zajszűrve, arról nem is beszélve, hogy mindezt megfejelhetjük képpont eltolással is. Mivel a Pentax KP esetében mindenkit a zajszint érdekel, ezért az ISO sort a blogon letölthető formában osztottam meg. Talán nem spoilerezek nagyot, ha elárulom, hogy a Ricoh kihozta a legtöbbet, amit APS-C szenzorból ma kihozni lehet. A teljesség kedvéért összeengedtünk 4 különböző generációt a felső kategóriából, egy K5-öt, egy K3-2-t, egy K1-et és egy KP-t. Az mindenképpen megfigyelhető, hogy a KP érzékelője 2-3 fényértékkel jobb, mint a K3-2-é volt, illetve hatalmas meglepetés, hogy bizony a K1-et is megszorongatja. Az érzékenység észszerű határát ISO 51200-nál húznám meg, és bár felette még 4 teljes fényértéket kaphatnánk, de ekkor már csak nagyfokú részlet és dinamika vesztéssel fotózhatunk. Az ISO 12800 és 25600 például még könnyedén zajszűrhető, akár munkára is bevethető értékek. A hatalmas érzékenységnek azonban van egy elvitathatatlan előnye. Éjszakai vagy rossz fényviszonyok közötti fotózásnál M-módban egyszerűen csak tekerjük fel az érzékenységet, és élőképen azonnal ellenőrizhetjük a kompozíciót vagy az élességet. Videózás tekintetében a KP semmi újat nem hoz. Ugyanúgy legfeljebb 30 progresszív FPS-t Full HD-ban, illetve 60 váltott soros FPS-t HD-ban, mint az elődök, illetve intervallum videóban rendelkezésre áll 4K azok számára, akik bírják vassal az utómunkát. Azért persze elvittem 2 körre. A nappali videót ISO 200-on, az esti felvételt ISO 25600-as értékeken készítettem, mivel videózásnál ez a használható maximális érzékenység. Annyit csaltam mindössze, hogy kikapcsoltam a vázon belüli stabilizátort és mechanikus stabit használtam, ami utólag belegondolva nem volt egy buta döntés, mert lényegében az életemért küzdöttem a jeges domboldalon. A beépített stabi ugyan tökéletesen működik fotózásnál, sőt még egy kicsit políroztak is rajta, de videózásnál még mindig nem az igazi. A váz egyébként ismeri a flat profilt, így filmezéshez nagyjából minden adott. Természetesen a PLM meghajtást is támogatja a váz, tehát most már csak egy olyan objektívre és AF rendszer várunk, ami a követő fókusszal is barátságban van. A váz nagy negatívuma talán megbocsátható szójátékkal élve a déli 109-es aksikban merül ki, amelyet a legjobb esetben is csak 400 expo készítésére terveztek, ha pedig videóznánk is, akkor a lehetőségeink pánikszerűen csökkennek. Természetesen vehetünk egy markolatot, amely támogatja a déli 90-es aksikat, de ekkor meg pont a kis vázméretet áldozzuk fel. A Pentax KP egy igazi kakuktojás a gyártó termék vonalában. Sehová nem illik be igazán, ugyanis nem a K3-2 utódja, de már nem is belépő szint. Egyik oldalra egy kompakt, masszív és szerethető vázat kapunk, amolyan kabátzsebbe csúsztatósat, amely kimagasló képminőséggel bír és szinte üvölt, hogy vigyük mindenhova magunkkal, másrészt pedig ott van néhány használatot érintő furcsaság is, például a kis teljesítményű aksi, a viszonylag gyorsan betelő sorozatpuffer, a távirányítás elvétele, na meg az az elég erőteljes bevezető árcímke, ami elsőre 400 000 forintot mutat. Ha viszont ezektől a kérdésektől eltekintünk és elfogadjuk azt, hogy a Pentax KP egy utazó per hobbifotós célcsoportgépe, akkor megérthetjük, hogy miért volt szükséges elvenni sok mindent, hogy ezáltal több lehessen. Egyszer mint elkülönüljön a K3 és a K1 kategóriájától. Ami biztos, hogy képminőség terén a KP az egyik legjobb Pentax váz, ami valaha készült. Mind nappali, mind éjszakai fotózásnál kimagasló dinamikára, részletekre és alacsony zajosodásra számíthatunk. Azok, akik egy minden szituációban jól használható, megbízható, tökéletesen összerakott gépre vágynak, és nem akarnak stúdiózni és nem igáslóvat keresnek, azoknak a KP kiváló társ lehet. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!